egy rövid vizsgalövészetet fogunk majd bemutatni a kollégáimmal. Mindenekelőtt ennek neki kezdenénk, ismertetném, hogy a lőtér elhelyezkedésének kapcsán és okán mind az egészségügyi, mind a technikai biztosítása a lőtérnek adott, hiszen mellettünk a humán épületből az egészségügyi személyzet mindig rendelkezésre tud állni. Ezen túl pedig nyilván, mint minden egyes alkalommal a lőtéren a lövészeti feladatok végrehajtása kapcsán fegyvermesterrel, lásd, egészségügyi biztosítással, illetve a kiszolgáló személyzettel vezényléses formában bírunk, illetve diszponálunk felette. Tölt, tűz! Feladat ugyanaz, készülj föl! Jön a helyszínre a robbanószerkereső kutya. Először ő fog bejönni a helységbe, és körül fogja szaglászni a helységet, robbanó szer fog keresni, pontosabban állomai lőfegyvert, illetve lőszert. Ez a kutyáról annyit kell tudni, hogy ez passzív jelzéssel fogja majd nekünk jelezni a megtalált tárgyat. Az azt jelenti, hogy le fog ülni, hogyha megtalálta a keresendő tárgyat, tehát nem nyúl hozzá, tehát olyan veszély nem fenyeget, hogyha egy robbanószert talál, akkor elkezdi haladálni és felrobbanok mindenki, hanem amikor kiszagolja, akkor passzív jelzéssel le fog ülni. Először a kutya végig megy a helyszínen, és önállóan keresi a szagot, próbálja felvenni, hogy merre van. Itt már jelzett is egy szagot, le is ült, ott talált valamit a kutya ott a sarokban, ott a polcon. A házatudásnak a szemben ő akar menni, valamit eredet tárgyat megkeresni, ezt a kollégáim persze nem engedik, hiszen a kutya már talált valamit, ezért most megbilincselik, illetve ruhalatátvizsgálást fognak